magyar vagyok. Legszebb ország hazám az 5 világrész nagy területén. Emeld föl fejedet, büszke nép. Haza. Rövid szó, mindössze 4 betű. De talán nincs még szó, mely mögött annyi emlék, annyi érzés és annyi tett húzódik meg. Azt mondom haza, s látom a falut, a várost, ahol születtem, lelkemben érzelem és szenvedély gyullad, olyan, mint az első szerelem. Azt mondom haza, s látom a térképet, a folyót, a tavak kékjét, a völgyek és síkságok zöldjét. Azt mondom haza, s képzeletemben megjelennek a történelemkönyv lapjai, és mesélni kezd a múlt. Azt mondjuk haza, s érezzük a levesek ízét, édesanyánk meleg ölelését, halljuk apáink szigorú, de igaz és bölcs szavát. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szórnak minden születő tavasznak. Valamikor szép, tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fénnyel ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója ibolyáit ma a szívünkbe szórja.
Miért van itt ez a sok ember? Figyeld, műsor van. Már megint a szokásos műsor, megemlékezés. Hát nem értitek, miért vagyunk itt. Ma megmutathatjuk, mit jelent, és mit ad nekünk mai magyar fiataloknak 1848. március 15-e. Ugyan, minden évben ugyanaz. Minden évben sok szöveg és Petőfi. És a szabadság, te és te szabadnak születtél. És a szabadságotokat mások vívták ki. Mert ha a nép nem szabad, a szellem sem élhet. És egy haza veszhet el a történelem útvesztőjében. A mi forradalmunk Pesten március 15-én nem vérontás volt, hanem egy szép ünnep, a szabadság ünnepe. Ezerek meg ezerek csoportoztak össze Isten ege alá, ezerek meg ezerek emelték égre kezeiket, és egy szívvel szájjal mondták Petőfi Sándor után az eskü szavait. Magyar! Hia haza! Itt az idő most, vagy soha! Rabok legyünk, vagy szadobok, ez a kérdés. Válasszatok! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer. Kinek drágám rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi? Mégis látszott hordunk! Ide veled régi kardunk! A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy hírréhez. Mi drákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Testvéreim, a pillanat, amelyet élünk, komolyabb teendőkre szólít fel bennünket. Európa minden népe halad és boldogul. Haladnunk és boldogulnunk kell nekünk is. Legyen béke, szabadság és egyetértés. Követeljük jogainkat! Legyen béke, szabadság és egyetértés! Korányi Frigyes, a később nemzetközileg is elismert orvos és tudós, március 15-én reggel éppen Zauer Ignác belgyógyászati előadását hallgatta, amikor társaival együtt kintről lármát halva az ablakhoz rohant, és meglátta Petőfit, amint a talpra magyart szavalta. Lelkesedéssel eltelve ő is csatlakozott az egyetemistákhoz, és végigjárta a forradalom helyszíneit. Micsoda nap volt a mai! Egyszerre leszakadt az ég a földre, jelenné lett a jövendő. A forradalom kitört. Láttuk Petőfit a Landerer nyomdánál jókaival és barátaival. Milyen hatalmas tömeg volt a Nemzeti Múzeumnál, pedig zuhogott az eső. Még a katonaság sem riasztotta volna vissza a forradalmárokat. A város vezetői aláírták a 12 pontot, és az emberek a vállukon hozták ki Táncsicsot börtönéből. Fiúk, ami most történik, az minden időre szól. Ez egy dicső nap volt, mert a népet ezt szabadítá fel, és a nemzetmillióit ezt tette hazafivá. Ó, szabadság! Hadd nézzünk szemedbe! Oly sokáig vártunk rád epedve! Annyi éjjel által, mint kísérted! Bolygott lelkünk a világban érted! Kerestünk mi égen, földön téged! Egyetlen egy igaz istenséget!
Te vagy örök, a többi mind bálvány, mert leroskad egy ideig állvány. Bécs engedményekre kényszerült. Április 7-én kinevezte a Batthyány kormányt, április 11-én jóváhagyta a Magyar Országgyűlés törvényjavaslatait. Eltörölte a jobbágyságot, elfogadta a sajtószabadságot, a cenzúra eltörlését, a vallási egyenjogúságot. Nehéz helyzetében minden engedményre hajlandó volt, azzal a titkos gondolattal, hogy időt kell nyernie. Kossuth Lajos július 11-én feltárta a nemzet fenyegető helyzetét. 200 000 katonát és 42 millió forintot kért a honvédelmére. Az országgyűlés egy emberként megszavazta. Én leborulok a nemzet nagysága előtt, és csak azt mondom, annyi energiát a kivitelbe, amennyi hazafűságot tapasztaltam a megajánláskor, és Magyarországot a pokol kapui sem fogják megdönteni. Születni kell, újra meg újra, indulni kell a háborúba, és harcolni kell, meghalni és szeretni még nem elég. Születni kell, minden nappal újra, álmodni azt, ami nem válhat valóra, és harcolni kell, meghalni és szeretni még nem elég. Ég és föld között repülem, vezessen az életre, napot vesz a szürke oldal. Ég és föld között repülem, vezessen az életre, vigyél ám a túlszó partra. Igen, csak körbe-körbe fogok velem, ami egyszer volt, s újra lesz. Csak körbe-körbe fogok velem, de álmodj tovább, kedvesem. Ég és föld között repülj velem, vezess át az életem, napot vesz a szürke oldal. Ég és föld között repülj velem, vezess át az életem, vigyél át a túlszó partra. Igen, csak körbe-körbe fogok velem, ami egyszer volt, újra lesz. Csak körbe-körbe fogok velem, de álmodj tovább, kedvesem. Keresem a hajnali szélben, vakító tüzében, te vagy az a csillag az égen, világom elmehet vagy, lesz, hogy megtalállak. Ég és föld között repülj velem, vezess át az életem, napot vesz a szürke oldal. Ég és föld között repülj velem, vezess át az életem, vigyél át a túlszó partra. Igen, csak körbe-körbe fogok velem, ami egyszer volt, újra lesz. Csak körbe-körbe fogok velem, de álmodj tovább, kedvesem. Jelasics Horváth csapatai betörtek Magyarországra, végigrabolták a Dunántúlt, és csak szeptember 29-én Pákoznál sikerült legyőzni a támadókat. A Batthyány kormány lemondott, megalakult az Országos Honvédelmi Bizottmány. Kossuth toborzó körútra indult az Alföldre. Isten tornyába szálljatok, a szegény föld család.
Esküszöm a mindenható Istenre, ki védi az igazságot, és a hitszegő árulót megbünteti. Esküszöm, hogy hazánk szabadságából egy hajszányit utolsó csepp véremig elraboltatni nem engedek. Esküszöm, hogy hazánkat védeni fogom, míg karomat felemelhetem. A magyarok Istene úgy segéljen, és áldjon meg engemet. Az új hadsereget nem a hadtudomány, hanem a lelkesedés tartotta össze. Október 18-án már nem volt ellenséges katona a Dunántúlon. 1848. december 2-án 5. Ferdinándot a Kamarilla lemondatta, és a 18 éves Ferenc Józsefet nyilvánították osztrák császárrá és magyar királlyá. Az udvar újabb támadást indított a magyar szabadságharc leverésére. A helyzet válságosra fordult. A tavaszi hadjárat sikerei arról győzték meg Ferenc Józsefet, hogy birodalmának ereje nem elegendő a magyar szabadságharc leverésére. Első Miklós orosz cárhoz, Európa zsandárjához fordult segítségért. Itt a próba, az utolsó nagy próba. Jön az orosz, jön az orosz. Itt is van már valóba. Vitézek, őrhadak, fogjunk búcsú kezet. Iszonytató legyen, és döntő ez ütközet. Ős áldovás gyanánt eresszünk drága vért. Végső piros cseppig, hadd folyjon a honért. Az utolsó ütközet azonban elmaradt. A sokszoros túlerővel szemben Görgei Artúr nem vállalta fel a harcot, hanem világosnál fegyverletételre készült az orosz csapatok előtt. Ezzel a megrendítő eseménynél ért véget nemzetünk szabadságharca 1849. augusztus 13-án. A lázadó vezéreket fel fogunk köttetni, és minden tisztet, aki a forradalmának szolgálatában állt, agyon fog követni. Különös, hogy Hajnau bíró is keresztény, és én is az vagyok. Csak az ördög keverhette így össze a kártyákat. Uram, adj békességet a Kárpátok között. Sehol még földet annyi könny, s vér nem öntözött. Sehol még annyi színes nagy álom nem fakadt, s árvábbak profétáid sehol sem voltanak. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, Uram, az én szegény hazámat. Bár megtagadta tőlem a békét, s kenyeret, engem sújtasz, Uram, amikor őt vered. Mert népem, fajtám, vérem, fájdalma benne még. Szánd meg, Uramisten, Attila nemzetét. Adj békés aratást sok vérvetés nyomán, nyugodjék meg kezed gondverte otthonán. S ha áldásod e földön elért kicsint, nagyot, jussak eszedbe én is, ki bujdosó vagyok. A Kárpátok alatt, ahol apáim éltek,
Rendelj ki nekem is egy csöndes menedéket. Csak akkora legyen, hogy elférjek én s a béke. Nézzen az ablakon patakra, fára, rétre. Kenyér mellé naponta jusson egy szál virág, s láthassam, amint téged dicsér egy új világ. Uram, ki fönt az égben lakozol, fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésem. Meghalt, mert gyenge volt a nemzet. Nem azért, mert kevés volt a lelkesedés. Mindenki egyet akart. A költő, aki talpra szólította a magyart, a márciusi ifjak és a honvédek, akiknek életüknél fontosabb volt a haza szabadsága. Választottam, ezt a napot úgy akartam, ide hívott az élet, itt ér utol a végzet. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, minden álmot, minden képet, minden hangot, minden szépet, jaj. Megátkoz, megéget és fejbevág. Néha szeret és néha bánt. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam. Bölcsöm is volt, sírom is lesz az élet, csak egy szép ígéret. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, minden álmot, minden képet, minden hangot, minden szépet, jaj. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, ide hívott az élet, itt ér utol a végzet. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, minden álmot, minden képet, minden arcot, minden szépet. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, ezt a földet választottam. Mi ifjú diákok megfogadjuk, hogy szívünkben mindig tápláljuk, magyar hazánk iránt érzett szeretetünket, és felelősségünket. Tiszteljük nemzetünk nagyjait, ápoljuk népünk hagyományait, minden erőnkkel támogatjuk a határainkon túlélő magyar testvéreinket. Isten minket úgy segéljen! Éljen a haza!